Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy szerelmi jóslás. A kérdés az, hogy ő tényleg szeretett téged, hogy viszonyul hozzád, hogy mutatja ki az érzelmeit. Ez egy általános jóslás, viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérj egy személyes jóslást, mint például ezt, hogy szeretett téged. A díjam, mint mindig minden jóslásnál 4000 forint, ha asztrológiával kéred, akkor 10000 forint. És itt említeném meg, hogy azok, akik megrendelik az ingyenes hírlapomat, ami mindig hónap végén jelenik meg, havonta kapnak egy kedvezményt, egy jóslást asztrológiával együtt fele áron. És ez az ingyenes hírlap e-mailen keresztül megrendelhető, az e-mail címem alul található meg a videó alatt. Mindig van egy havi téma, egy havi angyal, egy asztrológiai előrejelzés, és mindig ez a kedvezmény. És most megtekintjük azt, hogy mit mutatnak a kártyák, szerete ő téged. Itt középen ez a két kép jelenti azt, hogy aktuálisan mi fűz össze benneteket. Itt látható a könnyűség, a vidámság, az életöröm és a beszélgetések. Sőt, megjelenik a szerencse. Ez lehet egy jó hír, vagy hogy ő boldog veled, te vagy boldog vele. Megvan ez a könnyűség. Itt bal oldalon láthatóak a te kártyáid, veled szemben az övé. Itt mind három képen a botokról, tehát a tűz eleméről van szó. Ez jelenti a te bátorságodat, a mozgást, a lelkesedést, vagy a testi kapcsolatot. Itt van különböző irány, különböző témák, vagy lehetőségek. Sőt, ez a kártya utalhat utazásra, külföldi kapcsolatra is. Itt magad mögött hagysz valamit, és van egy új irány, egy új lehetőség. És ezen a képen látható vagy, mint egy királynő, hiszen elfoglalod a helyedet az életben, és kimutatod a tűz elemét. De nem csak a tűz eleméről van szó, hiszen itt megjelennek a kelyhek, és a kelyhek jelentik a víz elemét, és a víz eleménél mindig érzelmekről van szó. Van közeledés, mint egy csere, ő kimutatja az ő érzelmeit, te kimutatod a saját érzelmeidet, megvan itt a kapcsolat. Viszont nála még vannak bizonyos témák, hiszen fogva tart itt valamit. Ez lehet a munkahelye, hiszen az érméknél anyagiakról van szó, vagy a munkahelyéről. Itt nem boldog, de látható, hogy emiatt ő ugyan tervezi azt, hogy közeledjen hozzád, hogy legyen mozgás, de még megáll itt egy pillanatra, és figyelgeti ezt az arany érmét. És most megnézzük az ő kártyáit. Itt is erről van szó, hiszen ez a kártya utal a munkahelyére. Itt ő nagyon okos, megvan a tudása, a képessége, de nem kapja meg az elismerést. Mások itt figyelgetik őt, de úgy bánnak vele, minthogyha ő egy diák lenne, akinek még sokat kell tanulnia. Holott fordítva van a helyzet, hiszen ezek a személyek tőle tanulnak valamit, mivel ezt így éli át. Itt Justícia
utal erre az igazságtalanságra. Ezt ő így látja, és ez fáj neki. És itt vannak nála ezek a korlátozások. De kezébe veszi itt a dolgokat, kimutatja ő is a tűz elemét, és védi magát. Azon kívül itt a kard jelentheti azt, hogy lezárja ezt a munkahelyet, de ez a kard utal beszélgetésekre is, és akkor kihat a ti kapcsolatotokra, amit itt a madarak is mutatnak, hiszen ezek a madarak jelentik a kommunikációt. Nem csak erről van szó, hogy ő döntéseket hoz, keresi veled a kapcsolatot, beszélni akar veled, hanem átnyújtja ezt az aranykelyhet, és ez az aranykelyh jelenti az érzelmeket, ami itt is látható. A kérdés az volt, hogy szeretett téged, a válasz igen, ő szeret téged, hiszen átnyújtja ezt a kelyhet, itt van a boldogság, a könnyűség, a beszélgetések, és a kapcsolat itt is látható kettőtök között. És ez volt a jóslás. Köszönöm a figyelmeteket, kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendel Rák!